Csak nem tudta átvenni a labdát. Grozev azonban visszaszerzi. Grozev középen csak Miovski várja is a labdát. Grozev már a 16-oson belül. Grozev még mindig! Néhányan 11-est reklamálnak Grozev betörését követően, és azután, hogy ő is elesett. Na itt viszont mi megnézhetjük, hogy mi történt. Itt a labdaszerzés, aki elveszítette, az a bal hátvéd Leoni, aki valahogy átkeveredett a jobb oldalra. Hát ez szerintem tiszta szerelés volt, de hát most már van videóbíró is, tehát vissza tudják nézni. Ráadásul a labdát is már szinte el is veszítette Grozev. Nagy Barnabás. Megint egy lekészítés, és abból már ott a gól! 1-0 az MTK javára. Egy nagyon szép gólt szerez Grozev. A korábbi Kisvárda játékos. 32. percben, hát erre szoktuk azt mondani kommentátorok, hogy a semmiből, de valóban jóval több lehetősége volt eddig a Kisvárdának. Itt kéri el Grozev a labdát, és miután nem támadják, megcsinál egy cselt, egy kényszerítőt, és aztán kilövje a hosszú alsót. 1-0 ezzel az MTK-nak. Grozev második gólja a szezonban. És kérdés, hogy győztes gól lesz-e, hiszen a Honvéd ellen győztes gólt szerzett az előző játéknapon. De most még nagyon sok van hátra. Ki hogyan helyezkedik? Szimovics el is lőheti, el is lövi. Levágódik Leoni. Leoni megint középre. Ezt is kifejelik. Aztán egy kapás lövés. Szimovics lőtt el, Mijatovics véd. Ez a második lövése volt itt szűk fél percen belül Szimovicsnak, ez volt a jobb. Nem vacakol, ahogy jön. Kapásból előtte Szimovics, de pont középre jött Mijatovics szerencséjére. Nagy Barnabás. Most középre, Miovski kapásból, gyönyörű jelenet. Ez szép volt, talán a legszebb eddig az első félidőben, a gólt leszámítva, ragyogó labda középre, és Miovski lőtte el, belsővel nem sokkal tévesztett célt. Valóban támadásban többet tud-e majd még, és kapura veszélyesebben tud-e játszani majd a pirosmezes együttes, viszont hátul is figyelni kell, pláne így nem szabad eladni a labdát, mert aztán utána abból jöhet egy lövés, például Palincsártól. Picit külsővel találta el, és kifele kanyarodott a labda, de ez egy óriási védelmi hiba, amiből megindulhatott az MTK 27-ese. Dombó rajta volt azért, egy picit beljebb jön, akkor valószínűleg védi, ezért áll a játék. Jön a labda Leonitól, ott a fejes, 1-1. Egyenlít. A Kisvárda, Leoni tökéletesen tette középre a labdát, és Hely Viktor fejesével egyenlít a Várda. A gólpaszt adó, Leoni pedig egyből rohant az edzőjéhez, João Janeirohoz. Itt van még egyszer a labda középre, teljesen tisztán fejelhetett, elfeledkeztek 100%-ig Hely Viktorról. Sőt, nem is ő volt, de ő volt a gólszerző. Igen, itt jött Karabeljov is, és most pedig jön a frissítő szünet, a legjobbkor. Van idő most megemészteni ezt a gólt. És szerintem Janeiro egész meccsen ott áll a pályaszélén, most volt az egyetlen pillanat, amikor ücsörgött. Szerintem már azt nézte, hogy esetleg kit hozzon be a folytatásra. Bumba is várja, és úgy megbújva itt a jobbján. Leoni középre, ott a csúsztatott fejes, 2-1 a Kisvárdának. Egy újabb Leoni szabadrugás, és egy újabb fejes gól. Mesanovics a gólszerző.
A 75. percben megfordítja a meccset a Kisvárda. Ez igen. Ragyogó labda középre, és Mesanovics először találja el szerintem egy fejese a kaput, de az rögtön gólt is eredményez. Esélyesen volt Mijatovicsnak. 2-1. Hova felment Mesanovics?